átnyílik a portál, de Dr. Magnusson szerint még le tudjuk zárni. Kész. Nyomkövető. És még egy kütyűvel kevesebb. Támogató rendszer kikapcsolva. Várjon kicsit, Kleiner. Freeman, látom, a Magnusson eszköz hibátlanul teljesített. Szükségét érzem, hogy személyesen megköszönjem a rakétám megmentését. Szóval, köszönöm. Nos, elég a cseveiből. Ki kell lőnöm egy rakétát. Hű, egy pillanatig azt hittem, kapsz ölelést is. Kész. Menjünk a vezérlőbe. Onnan remekül látszódik majd a kilövés. Ezt ön csinálta? Ez meg mi? Kilövés megszakítás? Hát, ismét itt volnánk. Az egy ősrégi bejegyzés lehet. Nincsen több tartalékállomás. Kudarc esetén jobb esetben a rakéta az ellenségre zuhan. Tehát navigációs rendszerek. Az FTS tesztje. Elvégezve, persze. Földi és magaslati szelek. Az értékek pontossága feletté vitatható, de be kell érnünk azzal, amíg van. A célra irányító feszültsége. It constantly amazes me how many people are involved in creating her because everyone who is involved seems to have the same vision for her. And for so many people to have one mind about a character, it blows my mind. I mean, very rarely do I get a piece of direction or script that doesn't ring true to how I feel about Alex and vice versa. And strangely enough, as soon as I try something out and something doesn't ring true, I'm usually not the first person to say it, even though I might be feeling it, somebody else will say it. And it's just, I guess, a testament to how in tune everybody is about what kind of person Alex is and what she would do, what she wouldn't do, and, you know, what kind of girl she is. Míg te kint szórakoztál, én találtam egy régi helikoptert, amit helyre pofoztam. Felpakolva és indulásra készen. Zajlik ám az élet. Egy pillanat. Hozzávetőlegesen 4 kilónyi rakomány tömegezérés látok. Még törés határon belül van, nem éri meg. Megjöttünk! Végre. Gordon. Piszok jó munkát végeztél, fiam. Ne felejtsük el, hogy a Magnusson eszközzel a lépegetők gyakorlatilag magukat pusztítják el. Igen, viszont szerintem Gordonnak is volt némi köze a sikerükhöz. Azt javasolnám, halasszuk el a kölcsönös körülrajongást legalább addig, míg a rakétát ki nem lőttük. Megkezdhetjük az autószekvenciát. Úgy vélem, Gordon a megtiszteltetés. Nekem nincs ellenvetésem. Hajrá, Gordon! Hajrá, Gordon! Nyomd meg a gombot, Gordon. The launch of Magnusson's rocket ties directly into the rocket Gordon launched at Black Mesa. Here, the portal satellite array that opened a gate to Zen in Half-Life 1 has been repurposed to shut the Combine out. This is just another example of the way we constantly try to weave the old threads of the Half-Life story into the new episodes. Síróajtók nyitva. Mindenki a helyére. Főhajtóművek bekapcs. Óvatosan. T-10, 9, Kilövés. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Megtörtént. Elkedett. Megcsináltuk! Az biztos. Uralkodnom Igen! Fantasztikus. Mély levegő. Na de, túl korai ünnepelni. El kell érnünk a célmagasságot a jeladáshoz. Így van. Ketyeg az óra. Ennél jobban ki sem tudtuk volna centizni.
ugye működni fog. Muszáj neki. Amint a rakéta eléri a portát, bekapcsolhatjuk a Xenium rezonátort. Na, menjünk ki. Szemügyre venném a tűzijátékot. Nagyon látványos lesz. Sajnos én nem tarthatok veletek. Magnussonnak és nekem szemmel kell tartanunk a rakéta pályáját. De azért ki fog kísérni minket? Amint ezzel végeztünk, rendes búcsú nélkül el sem engedtelek volna. Ezért még szaván fogom. Magát is, Dr. Magnusson. Kétségkívül. Egy pillanat és megyünk utánad, kisüme. Gordon, várj egy Csöpi, pillanatot. hát itt vagy? Töprengtem a barátunk Intermén, és valami azt súgja, hogy a Borealishoz van köze. Tévedés ne essék. Nem szabad használni azt a hajót. Meg kell semmisíteni. Bármi is az ára. Hol vagytok már? Le fogtok maradni? Mindjárt jövök, Alex. Gordon, mindent köszönök, amit tettél Alexért, mindannyiunkért. Akkor sem lehetnék büszkébb, ha a fiam volnál. Miután visszatértél, sok beszélni valónk lesz még. Gyertek! Gordon, Alex, Istenem, nézzetek a add, portát! hogy működjön. Aktiváltuk a rezonátort. Itt az idő! Istenkém! Igen! Működik. Megcsináltuk! Megcsináltuk, Gordon! De még mennyire? És épp a legjobbkor. Mi fog? Jöjjön, Magnusson! A kombány most biztos nem repes az örömtől. Pontosan, kisüm. Nekünk viszont van mit ünnepelnünk. Kár, hogy már is el kell mennetek. Bár csak ne volna. Megtaláljuk is. Csöpi? Hívd meg! El ne kóborolj! Episode 2's backgrounds or vistas are created in a manner that fuses traditional 2D animation techniques, using linear cards moving against each other to imply parallax, and a modern digital take which involves placing these cards in a 3D environment and manipulating their size and distance from camera depending on the scale needed. A series of cards can sit in front of a 3D skybox, and with the addition of atmosphere or fog, a realistic result can be achieved. Anyád annyira büszke. Developing the Half-Life episodes allows us to steadily flesh out the details in an ongoing cosmic struggle. Most of this conflict remains far in the background, but little by little we are able to bring new elements up front. One of our goals for Episode 2 was to fully develop the grub-like advisors, first glimpsed in Half-Life 2. In Episode 1, they make several brief appearances but have no direct effect on the events in the game. In Episode 2, we deliberated on how soon to show them becoming active and decided to pull back the veil in stages. Therefore, we first see them being hauled around by Combine troops, completely passive. Next, we see one waking up from incubation, still somewhat groggy, and beginning to discover its power. But by the end of the episode, the advisors come fully into their own, front and center, as characters with a huge impact on the story. To create the Eli death sequence, we talked it through in great detail, wrote up an outline with all the events we discussed, and then produced an animatic. We used rough sketches painted over screenshots and a variety of crude special effects and sounds to create a quick pre-visualization of how the scene would play out. Not only did this help us to converge on a shared vision for the scene, but by working rough, we were able to quickly iterate until we had a design worth implementing in the game. The decision to kill Eli was not made lightly, and once we'd made it, we had to figure out how to make it meaningful. We'd already established Eli's frailty as well as his importance to the Resistance and Alex's devotion to him, so from a narrative point of view, the impact of his death seemed obvious. The hard part would be the execution. The advisor's ability to immobilize the player gave us a way to stage the scene. Then the animations and the sound design made it believable. But none of this would have been enough without inspired performances by Merle Dandridge and Robert Guillaume. This final episode 2 scene was unbelievable. Before we even started working on it, the team sat me down and they kind of did a little show and tell of the rough animation that they had.
And I think they were hesitant to show it to me, but just from that rough animation, I was so moved. I mean, just immediately moved to tears. I felt like I'd just been gut punched, and I immediately felt it. I was like, let's go. Let's get on this. So it shouldn't surprise me. It shouldn't surprise me by now, because I've been working on Alex for so long now. But every time we come to the table to do a new scene or lay down some new material, I am always blown away. And this scene was just the epitome of that feeling. I was so pumped to get in there and start working on it. And they're always upping the ante and always taking it to the next level. But this time, this scene is different. Because this time, Alex loses. And I think this is it is a major sacrifice. You see her carrying around the wounds of her mother that she lost, but her dad made her who she is. Her dad taught her dad groomed her, and I think, most importantly, he loved her. And this script was a gift and a gut punch all in one. I don't know. When you give me something like that, it really motivates me to kind of try to knock it out of the ballpark. I love playing Alex, and I have to say, it's definitely my favorite acting job I've ever had, hands down. Biztos, hogy megvan mindenetek? Szerintem igen. Dr. Kleiner megadta a boreális koordinátáit. Figyelni fogjuk a rádiófrekvenciát, ha Judith újra megpróbálná elérni minket. Jó ötlet. Lehet, hogy újra próbálkozik. Jaj, ne! Apa! Gordon! Apa! Alex! Apa! Menekülj! Hallgass ide! Iktasd ki a hajót! Bármivel is kerül! Pusztítsd el! Ne! Apa! Vigyázz! Ne! Apa! Apa! Engedd el, hogy én esküszöm! Istenem! Szeretlek! Csukd be a szemed, drágám! Szeretlek, apa! Ne nézz ide! Ne! Istenem, ne! Ne! Gordon! Többi! Apa! Istenem! Apa! Apa! Apa, kérlek, apa! Istenem! Ne! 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 Istenem! Apa! Ne! Ne hagyj el!